Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban Soccer Superstar-ozni fogunk. Látjátok, jó sokat haladtam. És a díjaimnál hát 1 European Cupot szereztem az 5-emet, ami azért nem olyan rossz. Most játszani fogok egy meccset, Spanish Cup, igen, Madrid vagyok, nem simán Madrid. 8 final, 8 döntő. Remélem szeretitek amúgy a sorozatot. És Domi Gaming, nyugalom, jönni fog, hogy hívják, Brawl Stars videó még, nyugalom, jönni fog. Na mindegy is, látjátok, már belőttem egy gólt. Remélem megy ki meg a reklám. Na srácok, megnéztem a reklámot. Már kiment az előbb, láthatjátok, már mindig újra kell kezdeni, ha kimegy. De hát jó. Remélem ez belőle is mindenki. Gól? Mennyi? Meg is nyertük. Na srácok, rohadt hosszú volt a reklám, de titeket ez nem érdekel. Na Madrid versus Bilbao. 2-0-ra nyertem. Igaz, hogy azt mondom, hogy egy meccset játszunk, de hát akkor miért ne játszunk többet. Ez se lesz olyan hosszú videó, 5 percet tervezem maximum. Azt kész. Láthattátok, hogy Domi Gaming 10, remélem jól mondom a nevét. Nagyon sokszor mondta, hogy duózzunk fel a Brawl Stars-ba. Na, majd vele jön a videó, amikor rá fog érni ő is, meg én is. Majd videózni fogunk duó. Na itt is lennék, az előbb átcsesztem, remélem most már nem fogom. Gól! 2-0-ra vezetünk. Majd nyugodtan érhetettem, hogy a gólörömöket elszkippeljük el, de én nem nagyon szeretném, mert szerintem tök jók, de ti döntötök, majd teszek egy szavazást. Na hát, addig én itt videózok, közben pofázok, az közben már megnyertem 2 meccset. Gól. 2-1-re vezet az ellenség. Akkor azt lehet, el is vesztettük. Nem baj. Quarter final. Spanish Cup. Ami még írjatok meg kommentben, ha szeretnétek ilyen sorozatot ebből a játékból. De hogy még egy pár videó ki fog jönni, ez biztos, meg Brawl Stars is fog jönni, csak nem ilyen gyakran, mert ugye azt nehezebb felvenni, meg majd különleges vendégekkel is lesz videózás, úgyhogy jó lesz. Én nem tudom, hogy ismeritek-e Vince a Bizit, na vele is lesz videózás, Brawl Stars. Amúgy meg nyugodtan, ott lesz majd a link a leírásban, nyugodtan iratkozzatok fel Vince a Bizire. Na srácok, most látjátok, megyünk EB-re, úgyhogy remélem, hogy meg fogom nyerni, nagyon örülnék neki. Hoppá, csak ezen nem a telefont figyeltem, hanem a természetet, mert nem hallhatjátok, hogy háttérbe vágják a füvet, vagy lehet, hogy egyáltalán nem lehet hallani, na kit érdekel. Ott a jó kis fűkaszával. Gólöröm, ez nem jó. Reklám. Ja, elfelejtettem elindítani a felvételt. Na mindegy. Addig megnyertem egy meccset. Meg eddig azt pofáztam, hogy nyugodtan írjátok meg kommentbe, hogy milyen játékokkal szeretnétek, hogy játszunk együtt. És amit mondtam, hogy ne fizetős legyen. Kivéve a Five Nights at Freddy's, mert az le van töltve, az nyugodtan lehet, csak ez a köcsög bíró már megint befújja a lest. Na mondom, akkor Five Nights at Freddy's nyugodtan. Csak azt nehezebben tudom meg felvenni, mert azt tableten játszom. De nem arról sem pedig. Na közben, amit beszélek, elcseszem.
Na, szóval akkor nyugodtan fejlődni egyszer Freddy's. Na jó, azt már elmondtam párszor. Na, mindegy, lényeg, írjátok meg kommentben, hogy mit szeretnétek, mivel játszak. Azt azzal fogok játszani. Meg srácok, amúgy azt megemlíteném, hogy mindjárt meg lesz 200 feliratkozó, ami nagyon nagy célom. Úgyhogy, ja, mert megvan a 100 000 nézettség, tehát hogy az nagyon durva. Köszönöm szépen, srácok. Nagyon szépen köszönöm. Ezt a meccset lehet, a videó nagyjából ennyi is lenne. Ez ilyen beszélgetős, unalmasabb, gameplay-elős videó volt. Hát, most ez. Na ugye srácok, Görögországból nem egyszerű videózni. Na most már halljátok, hogy a csávó hogy vágja a füvet. Hoppá. Hoppá. Na, Ronaldo. Elcseszem. Hát. Lehet, hogy most nem állítom meg gólhelyzet van, és gól is lesz. Jó, gólra mi? Gépfegyver. Majd annyit mondok, ha elcseszem, akkor megállítom, és belövöm ugyan... Na srácok, már megint elcsesztem, na mindegy. Hol tartottam, nem tudom. Ott egy gól, és remélem, hogy megnyertük a meccset, mert 2-2, úgyhogy döntetlen lett. Most srácok, ez a videó igazából ennyi lett volna. Köszönöm, hogyha végignéztétek. Ne felejtsetek el dobni egy lájkot és egy feliratkozást. Mondom, a 200 feliratkozót nagyon meg szeretném szerezni. Úgyhogy zsombi a villányszóval, erre, szevasztok!